Az milyen lenne, hogyha nem szólalnék meg egy ilyen vlogba? Emlékeztek? Régen volt egy sorozat, nem tudom, hát sokan szerintem nem emlékeztek arra. Miért éppen Alaszka? Abban volt egy Ed nevű indián. Na nem olyan indián, nem lovóhátorján járt, meg nem íjazott, de hanem egy ilyen új keletű indián. Félek, hogy megáll a videó, mert én azt csinálja ez a kamera, nem tudom miért. És ő csinált egy dokumentumfilmet, és valahogy abban volt olyan, hogy megy végig, és akkor a lábát veszi, és bemutatja Sziszalit, ahol ugye lakik. Nem tudom, emlékez? Valaki emlékszik arra a sorozatra? Na mindegy, gondoltam, csinálok egy ilyen vlogot, azt elmondom, mi a szituáció itt. Sokan hiányoltátok ugye a gameplay-eket. Mi az umblok egyet talán akkor nem fog leállni ez a videó. Hiányoltátok a gameplay-eket, ugye most már lassan kiértem ebből az autóépítés mizériából. Azt gondoltam most akkor így elmondom, hogy mi a szitu. Mire lehet számítani a csatornám. Gameplay-ek lesznek, viszont kell mennem számítógépbe alkatrészt, mivel kezd kevés lenni a videózáshoz. Nézd, mennyi szép sarga virág. Ez repce basszus, mi? Valahonnan déjà vu érzésem van, déjà vu. Igen, kell vennem alkatrészt, és meg is regadnám az alkalmat. Nem ez volt a célja a videónak, de még nem is hirdettem meg sehol, hogyha valakit érdekel esetleg egy 4 magos AMD 3000-es, olyan CPU, amelyikben ugye integrált VGA is bele van csavva, mármint nem alaplapi VGA, hanem tudjátok, ez a CPU, grafikus mag is van ugye a CPU mellett, egy olyan 4x3000-es, meg mellé egy alaplap, egy Asus, akkor azt szívesen megvállok tőle, és akkor eladnám, persze nagyon baráti áron, és kell vennem egy nagyobb CPU-t és egy másik deszkát a gépbe, hogy a videózáshoz azért nem árt, hogyha van craft már, mint ez elfut ezen minden, de az a gond, hogyha már videózol is, akkor ugye ott megterhelőbb a dolog. Na, hát igazából amit láttatok, minden, amit eddig videóztam, azt ezzel csináltam, úgyhogy úgy futnak rajta dolgok. Hogyha valakit érdekel, akkor nem tudom, egy olyan 20 körül megválok tőle szívesen. A CPU-tól és az alaplaptól együtt. Úgyhogy gyakorlatilag pattintasz bele egy RAM-ot, meg hogyha van otthon valami géped, amiben mondja van HDD, van Winchester, meg mi az? Mi az? Táp. Akkor ugye gyakorlatilag van egy géped már. Egész jó. És én szerintem valami 8 magos minimum, 8 magos gépet kéne vennem. Aztán azzal úgy elketyegnék. Ja, egyébként van egy csomó terv, amit még meg akarok valósítani. Most ezzel az autós mizériával kapcsolatban, azt még elmondanám, hogy van egy nagy projekt, ami gyakorlatilag mondhatni ilyen álomjellegű, és valószínű, hogy meg tudom valósítani. És ott tartok, hogy ha minden igaz, akkor egy hónapon belül meg tudom venni a szomszéd házat. Ugye családi házban lakok, mellettem lévő házat, ha minden igaz, meg tudom venni, meg telket. És akkor gyakorlatilag azt akarom azzal csinálni, hogy összenyitom az egészet. Lebetonozni, kifesteni ugye fehérre. És akkor ott egy ilyen műhelyszerűt létrehozni. És valószínű, hogy még szeretnék venni egy autót, ami nagyon szeretek. Hogy nem lesz más, mint egy 2-es Golf így kezdősnek. És azt szeretném így teljesen szétszedni. Teljesen kilakatolni. Mindent megcsinálni, amit rajt full fényezés, utána ugye összerakni, és egy ilyen nagyon patika 2-es Golfot, tudjátok, aminek még a belső, mármint a motort is teljesen clean, teljesen ki van pucolva, azzal szeretnék foglalatoskodni. Úgyhogy lesz majd egy, lehet, hogy elkezdek egy ilyen, nem tudom, lehet adok egy nevet ennek a garázsnak,
ennek a műhelynek, amit én megcsinálok. És akkor lehet, hogy lesz abból egy ilyen hosszabb sorozat, vagy külön csatorna, még nem is tudom. Ja. Úgyhogy az menni fog. Hát az még ugye pár hónap, amire így összejön minden, meg ugye meg lesz csinálva az a ház ilyen garázsnak. Ja, meg mellette valószínű gameplay-eket azért el fogom kezdeni, hogyha meg lesz már az új PC, akkor mindenképp úgyis akarok játszani. Szóval azokat is fogjuk tolni. Ja, egyébként ezt mondjátok, mert ez meg mi? Ez valaki, aki tudja, most kíváncsi vagyok. Ez mi a franc? A falun belül is ilyen kereszteket ide-oda rajzoltak az aszfaltra. Meg még ráadásul most még a falun kívül is, itt most látom, hogy ide is raktak. Itt máshogy nem tudták megcsinálni, mint hogy leszegecselték, és múltkor egy ilyen cseszna vagy cseszna kis kép körözött itt a falun, meg falu fölött egy ilyen 3-4 órát biztos. Lefel, így pásztázta. És valószínű ehhez van köze. Már nem tudom. Valaki, aki tudja, mondja már, hogy mi a szar ez. Egyébként erre fognak húzni egy ilyen... Hát igazából kettő terv is van, egy gyorsforgalmi út, meg egy ilyen... valami autópálya, de az nem. Az majd később. Az is tervben van, de most egy ilyen gyorsforgalmi útot akarnak valamire erre húzni, aztán valószínű, hogy az azzal kapcsolatos, de nem vagyok benne biztos. Ja. Szép sok sárga virág. Ja, a Juniort nem hoztam ki, gondoltam, egy kicsit így beszélgetünk, meg egy elmélkedek, meg így elmondom, akkor mi a szitu. Teljesen lájtosan. Basszus, 3 perc van vissza a izéből, a kamerán itt látom, hogy írja. Aztán ezen vannak, még ezen a kártyán vannak még az AMTS-es videók, még azt nem vágtam össze. Mert abból csinálunk még egy ilyen hizét, a vidit. Egyébként az a durva, hogy csinálok a Venturról egy ilyen vlogszerűt, meg szerintem ezt megcsinálom ezt a vlogot is. Sokkal inkább érdekel benneteket, mint megcsináltam most az Egitaliról egy ilyen montást, egy ilyen elég sokat dolgoztam rajta, hogy szépen zenéjére, meg igényes legyen, effektelni, meg minden. Cooper írt is hozzá, hogy jó lett, örülök neki, nem tudom, hogy nézed ezt a videót. Egyébként néha össze, vagy nem néha, még egyszer se történt ez meg. Cooper veled, ha van kedved, akkor egyszer össze felhetnénk, azt írhatnánk egy-két sört, vagy valami szitlak szegen. Szimpatikus is vagy meg, nekem, meg úgyis, ugye találkoztunk a Talin, szerintem tök jó fej lehetsz. Tessel velem együtt, nem az a típus, vagy az a kié, ha nem, vagy hogy mondják ezt? Jó, nem próbálok megbeszélni, mert nem sikerül. Ki, ha én nem, ugye? Így mondják. Ja, úgyhogy ha gondolod, akkor lehetne ilyen is. Dobálhatnánk együtt egyet. Igazából én nem tartom kapcsolatot egy videóssal se, egy megbeszélnénk, hogy akkor mi a szituáció egy videózás terén, kíváncsi lennék a véleményedre, meg így a legészen. Most például erre is, hogy szenvedtem ugye ezzel a... Nem szenvedtem, mert szívesen csinálom ezt a montást. Na, 1 perc van vissza, úgyhogy nagyon gyors leszek. És akkor ugye nem olyan sokan nézik, megnézik egy 4000-en, csinálok a Venturról egy videót, hogy ah, kész a Ventur, nézzétek, akkor meg ugye megnézitek 17000-en. Bazza mondom. Kemény, egyébként remélem szélzaj nem nagyon szűrődik be, viszont abba kell hagynom, mert tényleg 1 perc van vissza, aztán így akkor ez nem lesz jó. Ha valakit érdekel az alaplap, 3000-es AMD, 4 magos, remélem jól elmondtam, alaplappal együtt, integrált maggal, ugye AMD processzorba, akkor az írja nyugodtan, aztán valamit majd okozunk. Lenne az e-mail címem, odaírjál, jó, hogyha érdekel a deszka. Postázom is, meg mit tudom én. Jó, úgy van. Na, elbúcsúzok, mert 0 percet ír, úristen. Na, jók legyetek. Köszi a figyelmet, csáh.